Ahogy sok más helyen, úgy Ibrányban sem gondolták még az év elején, hogy 2020 szinte egészében egy járvánnyal kell szembenézniük. Ekkor még rendezvények is voltak szép számmal, tavasszal azonban már sorra maradtak el. A járványhelyzet első intézkedései részeként védőmaszkokat gyártottak a lakosok számára, és a bevásárlásban is segítettek nekik. A pandémia a város költségvetésére is rányomta bélyegét, ám az önkormányzat mindvégig olyan gazdálkodást próbált megvalósítani, hogy a lakosok a lehető legkevésbé érezzék meg a rendkívüli helyzet negatív hatásait. Itt példaként megemlítem, hogy a tavaly bevezetett iskolakezdési támogatást a nehézségek ellenére sikerült fenntartanunk. Tehát ez azt jelenti, hogy itt óvodáskortól egészen a felsőoktatásban résztvevőket támogatjuk. Aztán itt, ha már a veszélyhelyzetet említettük, itt az ingyenes gyermekétkeztetés is folyamatos volt az arra jogosultak részére. Az online oktatás alatt, illetve az óvodai távollét alatt is biztosítottuk ezt, mint ahogy jelenleg is biztosítjuk. Új intézkedés volt, szociális célú intézkedésünk volt a letelepedési támogatásunk bevezetése, amely azt jelenti, hogy az új lakást építőket 500 ezer forinttal, illetve a használt lakást vásárlókat 250 ezer forinttal segítettük. A helyi időseket is támogatták, idén 3 alkalommal juttattak el számukra komplex vitamin készítményt, hozzájárulva egészségük megőrzéséhez. A városban beruházásokból sem volt hiány, saját forrásból nagyhalásszal közösen alakította ki ebrendészeti telepet, régóta megoldatlan volt ugyanis a kóborkutyák problémája. A létesítmény, amely egyszerre 10 kutyának tud tágas, korszerű kennelekkel helyet biztosítani, egy ibrányi állatvédő egyesület bevonásával üzemel. Járdaépítés, egy parkoló és szolgálati, valamint bérlakások kialakítása is megtörtént az elmúlt egy évben, utóbbiak a népesség megtartásához is hozzá tudnak járulni. 2020-ban egy foglalkoztató műhely is elkészült, a szegregátum területén pedig egy közösségi ház, mindez több 100 millió forint értékben. Egy kis buszt is kapott a település a LIDAR program keretében. A Tiszapart sem maradt ki a fejlesztések sorából, öltözőkabinokat, zuhanyzókat, baba-mama szobákat telepítettek a strandra, ezeket azonban csak egy hónapig lehetett használni az érkező árhullám miatt. A parton újabb beruházások történhetnek a közeljövőben egy közösségi színtér kialakításával. A zöldváros pályázat megvalósítása is folytatódik jövőre Ibrányban, emellett a szociális célú intézkedések köre is tovább bővül. Bevezetésre kerül egy új támogatásunk, a tartós ápolásra szoruló betegek hozzátartozói részére szeretnénk támogatást nyújtani, amit majd igényelniük kell az érintetteknek, illetve jövő évben lesz esedékes egy óvoda korszerűsítési pályázatunk, amelyre bruttó 30 millió forintot nyertünk, a városi óvodánkat fogjuk tudni fejleszteni ezzel. Illetve nagyon örültünk annak a jó hírnek, hogy egy szabadtéri kondicionáló parkot fogunk tudni kialakítani, egy D-típusú sportpark beruházást tud megvalósulni itt Ibrányban. A focipályánkat is fogjuk tudni fejleszteni, egy edzőpálya világítás korszerűsítéssel, amely egy bruttó 18 milliós támogatás. A további tervek között szerepel, hogy az Agrárminisztérium által meghirdetett településfásítási program keretében 30 platánfát ültetnek el a városban a következő évben.